Sziasztok srácok, gondoltam, így karácsony előtt írok egy dalt az exeitekről, hogy az összesnek száradjon össze a szemhéjuk, és essenek el biciklivel, 28-assal menjenek át a nyakukon, a fülükön, és ne bírják megenni a párzsis kenyeret. Figyelj, nagyon extrém zene lesz, lejtek szerencsések, ahogyan Nóta mondja, figyelj. Elütnélek, kedvesem, eltörném a te két kezed, apádnak megmutatom a képeket, amint csókolóztál egy négerrel, gatya. Én szerettelek tégedet, de te megetted az én életem, ezért apu elüt postás biciklivel, és eltörik a bokád. Te voltál nekem a mindenem, hál' Istennek nem mérgezed az életem. Anyu elkap, eltöri neked a két kezed, véged lesz kajak. Jobb, hogyha bezárod az ajtót, az ablakot, mert ott leszek, azt üzenem, hogy ezt ne vedd zokon. Az egész tekkeseket rátok küldöm, mert lopjátok az áramot. Még a navosok ki fognak menni a házatokhoz. Végetek van. Véged van.